Figyelj! Oda nézz! Figyelj, mi jön ott! Figyelj, mi lesz ott! Jéééé! Oda nézz! Beszarok rajta! Jön, beszélgetnek egymással. Hát tiédeké. Boldog születésnapot. Oda nézz, beszélgetnek a babák. Ikerbabák, mint ti. Ez a tiédeké. Boldog születésnapot. Na menj gyorsan, puszit! Nézd Gyorsan! meg, menjél! Menjél, nézd meg! Meg vannak így, ez a tiédeké babák. Mit kaptatok? Hát nem szoktatok ti ilyenek lenni. Hogy dumálnak egymásnak? Tök jó. Na menjél, nézd meg! Ez a tiédeké. Meg vannak illetődve, nem? Nem. Mit kaptatok? De micsoda babákat kaptatok? Hú, hát vele megyünk Meg sétálni. Hűha! Lábunkon van a érzékelő. Igen? Meg vagy. Oda nézd, beszélgetnek a babák. Ja, nem mindegy, hogy még beülnek. Nem. Már? A lábukon van a érzékelő, ott van a pöt, látod? Úgy tudnak Érzékelik egymással egymást, és beszélgetni. úgy beszélgetnek. Igen? Aha. Adjál puszit a babának, Jenny. De marha jól néz ki. Aha. Pont ellentétesen a sárga felébe kell a rózsaszínt ültetni. Hát mit csinálnak ezek a babák? Beszélgetnek. Beszélgetnek. Tök jó! És baby board. Hú, a Lillának annak idején. Gyerekek. Ausztriába. Mit? De úgy is lehet utáloztam kapcsolni, ebben. hogy csak magába tudod, így megnyomod, és akkor magába beszélget csak. Igen? Aha. Ezzel el tudunk menni sétálni, ha Tudjuk mindenki is minket van. fog lesni. Fújjuk Igen? is van. Ha abba hagyták a beszédet, akkor belerakod a... Oda néz, még cumiuk is van. Jaj, az lemaradt. Itt a cumi a babák. Mit kaptatok? Hát el tudsz vele jönni sétálni, Andi? Igen, el tudom. De akkor mennyi puszit adni Kerinek? Puszit Kerinek, a Keri anyunak.